A sötét égbolton egy idegen naprendszer űrhajója repül. Ám ez nem a mi egünk. Mi vagyunk a behatolók. Idegen lények után kutatunk. Néhány évtized múlva mesterséges intelligenciával ellátott robotszondák kutatják a naprendszerünkön túli bolygókat. Egy elképzelt utazásra vállalkoztunk, melyet tudományos szakértők vizsgáltak és értékeltek. Úti célunk egy képzeletbeli bolygó, melynek neve Darwin 4. Az életfeltételek biztosításához próbára tesszük korunk legnagyobb elméit, és latba vetjük a legmodernebb technikákat, mert a Darwinon az élet csupa meglepetés. Idegen bolygó, első rész. Úgy gondoljuk, hogy léteznek más világok is, földek, ha úgy tetszik. Több száz bolygórendszerről tudunk, és ez csak a jéghegy csúcsa. Földünk élővilága spontán módon alakult ki. Így könnyen lehetséges, hogy valahol az univerzumban ugyanez megtörténhet. Elképzelhetetlen, hogy ne lenne máshol is élet. Hogy intelligens? Nem tudom. Az más kérdés. A 6,5 fényévnyire lévő bolygó felé tartó von Braun csillagközi űrhajó elhagyja a Föld körüli pályáját. Műszakilag vajon felkészültünk egy évtizedekig tartó küldetés kihívásaira? A válaszért vezetőtudósok, mérnökök és művészek egy elméleti utazást terveztek a Darwin 4-re, a Darwin rendszer 4. bolygójára. A virtuális naprendszer egéről 2 nap süt le. Számomra az volt a legfontosabb, hogy a megalkotott új világ elfogadható legyen a tudományos közösség számára. Összehívtunk egy tudósokból álló csoportot, akik átnézték, hogy az elképzeléseink megfelelnek-e a fizika és a kémia törvényeinek. A bolygókat eddig távcsövekkel kerestük. A Darwin 4 küldetéssel nagyot lépünk előre, a naprendszeren túl egy robot keresi az életet. űrhajónk a von Braun. Az atomtengeralattjáró méretű hajó másodpercenként 60 000 kilométert tesz meg, ami a fénysebesség 1/5. Einstein szerint a világűrben ez a csúcssebesség. A természet olyan, mint egy rendőr. Ki mondja, hogy a fénynél sebesebben nem repülhetünk. A fénysebesség 20%-ával a 4 fényév távolságra lévő Darwint 42 év alatt érjük el. A hosszú út során a fémkompozit orrpáncél védi meg a hajót az űrtörmelékkel történt ütközések okozta sérülésektől. A Darwin a 2 nap közül a nagyobbik körül kering, elég közel a csillagászok által Boglárka zónának hívott ideális helyhez. Nem túl közel és nem túl messze, így a felszíne tartalmazhat folyékony vizet. A von Braunnak haza is kell telefonálni. A digitális üzenetet lézernyaláb továbbítja, de az idő és a távolság miatt döntő a sebesség. Még a fénysebességgel küldött üzenet is 6,5 év múlva ér célba, így a mérnökök nem tudják megoldani az esetleges gondokat. A hajónak gondoskodnia kell magáról. Az első fázisban elindul a Darwint felderítő műhold, a DROW. Hónapokig vizsgálja a felszínt, keresi a vizet és az élet jeleit. Az egész bolygót végigpásztázza. Többször megkerüli, és részletes térképet készít róla.
Földi teleszkópjainkkal már szereztünk némi ismeretet a bolygóról. Most kiderül, hogy helyesek voltak a feltételezéseink. A kiküldött szondák a bolygó egy kis szegmensét látják, de abból már sokat megtudhatunk. A dróg kamerái rögzítik az érzékelt képeket. Az infravörös és radarképeken óriási hegyláncok és széles folyók szabdalta hatalmas síkságok láthatók. Nincsenek óceánok, csak egy kis kék tenger. A von Braun több ezer helyet is megvizsgál, míg kiválasztja a legalkalmasabb leszállóhelyet. Útjára engedi a híres felfedezőről elnevezett Balboa szondát. A Darwin légkörébe lépve, ő az első követünk egy idegen bolygóra. Ám a Föld és a Darwin közötti első kapcsolat megsemmisül. A Balboa ugyan elpusztult, de a Darwin küldetés tervezőinek erre is van forgatókönyvük. A von Braun két másik szondát is visz. A Leonardo da Vincit, becenevén Leót. Leót az Isaac Newton, vagyis az Ike ikerszonda követi. A szondák úgy érik el a légkört, ahogy a földi űrsiklók. A megközelítéskor egy lassú S manőverrel érik el a kellő lassulást. A felszínen a hőmérséklet 20 Celsius fok. A bolygó vajon meleg szeretettel fogadja őket? A 42 éves utazás után az Ike és a Leo ikerszondákat a felszínre kell juttatni. Elsőként Leo száll le és bújik elő a járműből. Madárszerű fejében érzékelők vannak. A szoftver protokollt lefuttatva Leo érzékeli, hogy Ike is földet ért, majd helyzetjelentést küld a von Braunnak. Üdvözlet a Darwin 4-ről. Itt vagyunk. Leo és Ike leszállását közli a Földdel. Azok a tudósok, akik a von Braun indulásakor még csecsemők voltak, most jelentik be a csillagközi űrutazást. Úgy nézzük a Földről ezeket a szondákat, mintha a terem végéből figyelnénk a táblánál felelő gyermekünket. Tudjuk a megoldást, de nincs lehetőségünk, hogy segítsünk. A Darwin 4 légköre sűrűbb, mint a Földé, így a szondákat ennek megfelelően terveztük. Tudtuk, hogy az ottani légkör sűrűbb, mint a miénk, mert a bolygó színképét megnézve oxigén jelenlétére bukkantunk. Az oxigén mennyisége jóval meghaladta a Föld légterében lévő oxigénét. Régebben sok csillagász azt mondta, humbug. Ritka, hogy minden életfeltétel összeálljon. Kell
például egy hold, ami stabilizálja a Föld pályáját, hogy az keringés közben ne bukdácsoljon. Kell egy Jupiter, amely megtisztítja a naprendszert az üstökösöktől és a meteoritoktól. A megfelelő távolságban kell lennie a naptól, és a Föld éppen ott van. Az is lehet, hogy egyedül vagyunk így, bár nem hiszem. Ha csak a távcsöveinkkel látott 10 milliárd trilliónyi csillagot nézzük, azt látjuk, hogy közel a felüket egyfajta naprendszer veszi körül. Az esélyeket nézve rájövünk, hogy a mi galaxisunkban több milliárd bolygón is kialakulhatott a miénkhez hasonló élet. Darwin küldetés, második nap. Leo első feladata, hogy felderítse a környéken látott rejtélyes, tökformájú képződményeket. Ezt megelőzően azonban fel kell építenie önmagát. A rendszer ellenőrzésével kezdi. A Darwin 4 légkörében sok vízpára van. A szabad hidrogénforrásból Leo feltölti a hátán lévő nagy zsákot. Ezt fotoszintetikus napcellák borítják. A cellákban lévő algaszerű anyag a Darwin 2 napjából nyeri az energiát. Leo feje 2 érzékeny kameraszemet rejt. Érzékelőkkel teli karjait műanyag izmok mozgatják, a sokoldalú kézszerű végződés finom mozgásokra képes. A tengelyeken lévő hajtóművei 48 km/órával repítik. A mozgásokat az oldalradarok érzékelik. A mozgás forrását azonban nem ismeri fel. Mesterséges intelligenciáját erre még nem programozták. Leónak meg kell találnia sárga farkú társát, Ike-ot. A külsőre egyforma 2 szonda egymást kiegészítő személyiséggel rendelkezik. Ike az öntudatos, Leo a kíváncsi, aki ha kell, kockáztat. A mesterséges IQ-juk egy 4 éves gyermek szintjén van. A küldetésüket mindenkor a Von Braun szuperkomputere felügyeli. Ilyen minipók szondák segítik őket. Megjelölik a Leo és Ike számára szűk és veszélyes helyeket. A begyűjtött adatokat elemzés céljából a Von Braunra küldik. A kameradiszkek gyors felderítők. Visszahívhatók és újra tölthetők. A Darwin 4 hirtelen időjárási változásai miatt Leo és Ike egy előrejelző rendszert kapott. A légkört kis meteorológiai ballonok figyelik. Eljött a végső ellenőrzés ideje. Ha Ike vagy Leo intelligens lényekkel találkozna, akkor egy hologramot mutatnak neki. A galaxisunk összefüggései, képei, a naprendszer, a Föld és az emberi fajok szolgálják a csillagközi készfogást. Leo ismét érzékel valamit. Von Braun szerint Leo és Ike képes megvizsgálni az őket körülvevő furcsa teremtményeket. A tudósok tökfának hívják.
15 emelet magasak és gyökérszerű lábakon állnak. Von Braun komputerei szerint a lábak a nehéz, de üreges vagy szivacsos anyaggal teli törzs megtartására szolgálnak. Leo és Ike nem tud vizsgálni olyan tárgyakat, mint egy tökfa. Mintákat gyűjtenek a későbbi elemzésekhez. Asztrobiológusok szerint az egyedüli idegen létforrás a mikroorganizmusok. Így a szondákat ezekre tervezték. Leo az első útjába kerülő víztócsában is őket keresi. Az egy vagy több sejtű életformák belső világa 1000-szeres nagyításban jelenik meg. Ám Leo nem csak az így látható élőlényeket kutatja fel a Darwin 4-en. Ez a létforma akkora, mint egy Tyrannosaurus rex, de üvöltés helyett ultrahangot küld Leo és Ike felé. A Darwin 4 váratlan helyzetet produkált. A földön kívüli síkságon valami váratlanba ütköznek, így a szondákat a megváltozott körülményekhez kell adaptálni. Az, hogy a Darwin 4-en nem csak az élet lehetősége adott, hanem az egyszerű életformák mellett a Földön látott, komplex, egymásra kölcsönösen ható, több sejtű élőlények alkotta élővilággal rendelkezik, ez az emberiség történelmének legnagyobb felfedezése. Szinte biztosra vesszük, hogy egy másik bolygón kialakult élet a földitől eltérő törzsfejlődés mentén alakul ki. Ike és Leo intelligenciája olyan, mint a gyerekeké. Néhány dolgot ösztönösen is megcsinálnak, míg másokat nem, és olykor megerősítésre van szükségük. Ahogy egy gyerek sem tudhatja, hogy nem szabad megfogni a forró tűzhelyet, úgy Ike és Leo sem ismer fel minden veszélyt, hogy tanuljanak belőle. Óriási dolog lenne, ha egy magasabb rendű, több sejtű életformára bukkannánk, mely ráadásul alkalmazkodik is a környezetéhez. Hiszen ez azt jelentené, hogy újabb és újabb felfedezéseket tehetnénk. A mi kis világunk már nem lenne olyan elszigetelt és zárt, mint hittük. Elképesztő lehetőségeink nyílnának. Tanulhatnánk egy másik létformától, így jobban megismernénk a saját korlátainkat és lehetőségeinket. A teremtmény látása talán nem elég fejlett, így a szonárral pontosabb képet kaphat az őt körülvevő világról, mint Leo és Ike. A lény hátát fénykibocsátó sejtszigetek borítják. A tudósok úgy hívják Megatroll. Úgy dönt, hogy a szondák nem fenyegetik őt, így a figyelmét másfelé fordítja. A Megatroll egy lenyűgözően nagy testű ragadozó. Az adataink szerint ő lehet a Darwin 4 legnagyobb szárazföldi ragadozója.
A Darwin négyen élő Megatrolt összevetve a Földön egykor élt Tyrannosaurus Rex-el, azt látjuk, hogy két egymástól eltérő evolúciós iránnyal állunk szemben, amelyek hasonló környezetben ugyan, de különböző kiindulási anyagból fejlődtek. A végeredmény ez a két organizmus, amelyek egyfelől hasonlóak, másfelől eltérőek. A teljes táplálékláncot, a legkisebb állattól a legnagyobbig meg kell vizsgálnunk ahhoz, hogy megtudjuk, mi a közös a Föld és a Darwin négyben. Leo közeli mozgást észlel, így most arra összpontosít. A futodron kétlábú növényevő és kétszer akkora, mint egy afrikai antilop. A Megatroll lesből támadó ragadozóként óriási lendülettel ront rá. Üldöző és üldözött 65 km/h-val szágult, így a szondák lemaradnak. Ike kameradiszket küldve követi az akciót. A Megatroll üldözi áldozatát, de a gyorsabb futodron hihetetlen kanyarokra képes. Hamarosan vége a 9. napnak. A Darwin négy felszínén elszórt biolumineszcens pászmák húzódnak, megvilágítva az idegen tájat. Talán ez is a kommunikáció egyik formája. Ike és Leo nem törődnek a fénnyel, és az elsődleges céljukhoz tartanak. A Balboa leszállóhelyénél ellenőrizniük kell a szonda sorsát. A Darwin küldetés sikere most két gyermeki intelligenciájú robottól függ. A Balboáról és az állatokról küldött képeket a von Braun értékeli ki. Szuperkompjúterei fontos változásokat eszközölnek a két szonda programjában. A szondák útjai elválnak. Leo a Darwin nagyobb lényeire vadászik, míg Ike az ökoszisztémát és a növényvilágot vizsgálja. Leo egy geotermikus nyílás fölé repül. A füstben lévő hidrogénnel feltölti a gáztartályát. A szonda a kényszerpihenő közben is tovább kutat. Az élet a Darwin négyen sem áll meg. A vulkanikus gázokban Leo a földi hőforrásokban élő mikrobákhoz hasonló élőlényeket talál. Amíg Leo szórakozik, Ike növényeket keres. Egy kis elszigetelt erdőbe érkezik. A talajt növények borítják. A ragacsos, gömbölyű fejek szivacsosak és mérgezők. A dús földben Darwin paradicsomok nőnek. Ike érzékelői hirtelen az ég felé fordulnak.
szivokronok a fákra tapadnak, és a vastag kéreg alatt lévő tápanyagokban gazdag rétegből táplálkoznak. A küldetés itt egy újabb mérföldkőhöz ér. Az élet jelei után Ike először lát halált a Darwinon. Halál, de mitől? Négy hete Ike és Leo leszállt a Darwin 4-en, hogy élet után kutasson. Ragadozókra, áldozatokra és a köztük lévő nyilvánvaló kapcsolatra leltek. A Megatroll egy rendkívül érdekes lény. Jó néhány dinoszaurusszal mutat hasonlóságot. Nem olyan mozgékony, mint az áldozatai, de félelmetesen gyors ragadozó. Lesből támad, becserkészi áldozatát, majd sebesen ráveti magát. Nagyon hatékony ragadozó, és igen gyorsan fejlődik. A futódron a földi állatokhoz képest igen valószínűtlen lény. Ő az, akinek el kell tűnnie a ragadozók elől. Aki szökelve menekül, az már évmilliók óta ezt teszi. A ragadozó gyorsul, de ő is gyorsul. Bámulatos ez az egyensúlyérzék, ahogy a két lábán fut és manőverezik a füvön. A vállövet és a csípőövet nézve, ez az állat eredetileg négylábú volt. Úgy tűnik, hogy az első és a hátsó végtagjai külön-külön összenőttek. Egészen különös. A Földön nem is feltételeznénk ilyet. A Darwin 4 állatvilága földi szemmel igen szokatlan, de a növényzet meglepő hasonlóságokat mutat a mi ökoszisztémánkkal. Amikor megnézzük a Darwin 4-en élő növényeket, különösnek találjuk őket, de végső soron a Földön is van jó néhány igen bizarr növényünk. Sok dologban azonban mégis különböznek egymástól. A kérges fákkal kapcsolatban megkérdezhetnénk, hogy áramlik-e bennük víz és tápanyag. Azt gondoljuk, igen, de vajon hol? A szondák ezt nem ellenőrzik, de a szivokronok szokásait megfigyelve erre is választ kapunk. Nagyon hasonlítanak a madarakra, főleg a mi harkályukra. Repülnek, majd rászállnak a fakérgére. Megtámasztják magukat a farkukkal, majd kiszívják a fanedvét. Ebből megtudjuk, hogy a szivokronok honnan nyerik az energiát, és több mindent megtudunk a növényről is. Így egyszerre ismerjük meg a növényt és az állatot. A bolygó változatos élővilága messze meghaladja mindazokat az elképzeléseket, amelyek eddig csak a tudományos fantasztikus írók elméjében léteztek, és amilyen idegen lényeket az emberek eddig elképzeltek. Néhány lény, melyek a mély óceánokból bújtak elő, egészen elképesztők. A kiindulási DNS ugyanaz, de a gének változatos kapcsolódásai révén szinte bármilyen fizikai megjelenés elképzelhető. Az elmúlt 3 napban a dró egy óriási tárgyat követ, mely igen gyorsan halad a felszínen. A küldetés 32. napján Leónak az érdeklődés tárgyának nevezett feladatot kell végrehajtania. Kiderül, az érdeklődés tárgya nincs egyedül. Leónak egy umf csordát kell szemügyre vennie. Leo, ahogy közelít a csordához, a mozgás helyett inkább a hangra figyel.
Az umfoknak orrnyílásaik, tüdejük és a testük mindkét oldalán másodlagos légtartályok vannak. Nevüket a háti légzőnyílásaikon kiáramló levegő hangjáról kapták. Akár a földi bölények, az umfok is versengenek a csordában betöltött helyért. Valamitől megijednek. Leo mozgást észlel, de nem tudja azonosítani. Az érzékelői minden irányba pásztázva keresik a legerősebb jelet. Leo mikrofonja egy új hangot észlel. Két pirotusz küzd egymással. Ellenfelüket a fénylő agancsaikkal ijesztik el. A párbaj zaja lehetett az, ami menekülésre késztette az umfokat. Leo az ismétlődő bőgést egyfajta kommunikációnak véli. Lehet, hogy ez a lény értelmesebb, mint amilyennek látszik. Leo előhívja a kommunikációs képernyőt. Akár egy képeslap minden fontosat elárul a látogatóról. A pirotusz ellenséges hangokkal reagál. Megfordul és elfut, ám ekkor Leo szenzorai újabb zavart észlelnek. A következő 24 órában a Von Braun többször próbál kommunikálni Leóval, de nem kap választ. A földre bajós jelentés érkezik. A Da Vinci szonda kikapcsolt. Az ok ismeretlen. Ike-ot és Leót másként programozták, így más válaszokat adnak. Bármelyikük reagálhat egy helyzetre úgy, hogy nem az lenne a megfelelő reakció, és éppen emiatt kerül veszélybe. Mivel a szoftvereik eltérőek, nagyobb esély van rá, hogy ha az egyik hibázik is, a másik túléli a helyzetet. Igen érdekes, hogy az umfok csoportokban, csordákban élnek. A Darwin 4 állatai közül náluk figyelhető meg elsőként a társadalmi fejlődés. Az ilyen csoportok nagyon fontosak, és jelenlétük a Földön magától értetődő. Ezek az állatok számos, igen kifinomult kapcsolatteremtési móddal bírnak. Ez lehet a csordán belüli hierarchia miatt, vagy mivel most még nem tudjuk, melyik a hím és melyik a nőstény, lehet ez a hímek közti küzdelem a nőstényért is. Ugyanez a Földön is megfigyelhető. A pirotusz több okból is igen különös állat. A legváratlanabb talán az, hogy ez az első olyan élőlény, melynél a kommunikáció alapja a hang. Számos általunk ismert, az állatok között folyó küzdelemre utaló jelet vettünk észre. Láttuk ezeket a lényeket szemtől szembe harcolni egymással. Talán a fénylő agancsokkal teremtik meg az egymás közti kapcsolatot. Amikor kapcsolatba lépünk egy idegen létformával,
Talán a ragadozóikról ítélhetjük meg őket igazán. Vegyük a mi állatainkat, rókák, oroszlánok, tigrisek, két előrenéző szem. Vannak nyulak és őzek oldaltülő szemekkel. A ragadozóknak az áldozatukra kell koncentrálniuk. Ravasznak kell lenniük, lopakodniuk kell. Tudják, mi az becserkészni. Egy nyúl pedig tudja, hogyan kell futni. Melyik intelligensebb, a róka vagy a nyúl? Persze, hogy a róka. Amennyiben idegen életre bukkanunk, jó esélyünk van arra, hogy ragadozókkal találkozunk. Úgy tűnik, hogy az értelmes lények után kutató Leo szonda még nem épült fel. A küldetés 77. napja. Kapcsolathiány Leo csupán egy láthatatlan pont a hatalmas, földön kívüli tájban. Ike, Leo ikerszondája szolgálatban van. A kis facsoport abból az erdőből maradt, amely addig fejlődött csak, amíg az óceán el nem árasztotta és a klíma nem változott meg. Ike éppen a fákat vizsgálja, amikor az érzékelői a fák koronájában megbúvó lényt észlelnek. A tudósok okkal hívják őket pengerisztnek. Ike küld egy kameradiszket, de a pengeriszt nem zavartatja magát. Belső végtagjai olyan mélyre hatolnak, hogy a fa nedve a földre csepeg. Ike nem közelít egy ilyen agresszorhoz. Ez Leo feladata. A pengerisztről azonnal az imádkozó sáska jutott eszembe. A végtagjai elrendezése kísértetiesen hasonlít rá, bár a pengeriszt a mellső végtagjait famászásra használja, ami igen érdekes. A vitorlázása lenyűgöző, pedig elég nagy testű állat. A rövid ideig tartó repülés a feszülő membránok eredménye, de a Darwin 4-en a gravitáció kisebb, mint a Földön, és a sűrűbb légkörben egészen más dinamikai törvények érvényesülnek. Ike a növényvilágot figyeli, amíg Von Braun nem utasítja másra. Statisztikailag a növények felkutatásának legjobb módja az, ha vizet keresünk. Ike egy mocsárpartján lévő mohamezőt vizsgál. Az, ami alatta van, sokkal izgalmasabb. Ike 3 kisebb, fákkal borított dombot észlel. A Darwin 4-en a látszat olykor csal. Az 5 emelet magasra emelkedő óriási lény a Gigantis. Hosszú ideig képesek élve eltemetni magukat. Nem hibernálódnak, nem táplálkoznak.
Az éltető nedveket az alhasi bőrükön át szívják fel a földből. Amikor a talaj kimerül, új táplálékhely után néznek. Az elképesztő lényen facsoportok nőnek. A gigantisz bőre nedvességgel táplálja őket, a fák cserébe cukrot fecskendeznek bele. Annyit, hogy ezek az óriások helyet tudjanak változtatni. Az adathalmaz működésbe hozza a von Braun kompjútereit. Ike testvére, Leo magához tért. Ike és Leo egy lekapcsolás után elsőként azt akarja tudni, hogy mi történt. Azonnal információt akarnak küldeni. Mi okozta az újraindítást? Bármi is történt, még a zavar előtt rögzítettek adatokat, így akár láthatjuk is, mi okozta a gondot. Az erre adott reakcióikból pedig kitalálhatjuk, mi történt valójában. A gigantisz a Darwin 4-en látott legnagyobb állat. Az elképesztő méretei láttán felállítottam egy elméletet, mellyel több tudós is egyetért. A testük sűrűsége alacsony. A gigantisz mérete meghaladja a Földön valaha élt összes ismert dinoszauruszét. Az emberek mindig azt kérdezik, hogy miért akarunk olyan lényeket felfedezni, amelyek úgysem alkalmazkodnak hozzánk. Nem teszik fel a lábukat az asztalra, nem tudják nyomni a gázpedált. Erre én azt szoktam felelni, hogy aki nem elég kíváncsi ahhoz, hogy választ kapjon bizonyos kérdésekre, és felfedezzen dolgokat, akkor az nem is ember. A Darwin 4 állatvilága félelmetes. Vajon az időjárás milyen veszélyeket rejt a testvér nélkül maradt Ike-nak? A küldetés 91. napján a von Braun megkísérli bemérni Leót, aki eltévedt, miközben Ike mélyen behatol a Darwin 4 lankái közé. Ahogy a földi fenyvesekben, úgy a Darwin 4 fái közt is passzív organizmusok kolóniái élnek, melyek a nyírkos talajból táplálkoznak. Ahogy Ike folytatja a kutatást, a dró hirtelen atmoszférikus elváltozást észlel. Erősödő szelet. Ike érzékelői 50 km/h szelet mérnek, de ez a sűrű légkörben egy kisebb hurrikánnak felel meg. Ike felemelkedik, hogy kikerülje a vihart. Több meteorológiai léggömbbel mintát vesz a légkör felső, ismeretlen rétegéből. A Földön a viharokat az óceánok táplálják, ám a Darwin 4-en mindezt a 2 nap által felhevített forró légtömegek szabálytalan áramlása okozza. Az elvonuló vihar ereje halálos veszélyt jelent a küldetésre. Ike értékesebb egy sérülékeny hidrogéntartálynál ott, ahol még az időjárás is veszedelmes. Ezúttal visszatérhet a kutatáshoz. Ike mozgásérzékelői aktivitást látnak a fák között. Nem a Földön, hanem a levegőben. A vadász felfigyel áldozatára, és az erdő hirtelen életre kell. A bengeriszt a
a nagy ragadozó kirakójáték hiányzó eleme. A szivokron azt a fanedvet eszi, amit a felmászó pengeriszt fakasztott. Ike adatai szerint a pengeriszt az áldozata testéből kipréseli a félig emésztett anyagot. A Darwin 4 borzalmas, de energiatakarékos túlélési módszere. A statisztika szerint az élet egy kozmikus szükségszerűség. A NASA 50 éven át azt súlykolta az emberekbe, hogy a megfelelő környezet itt van nálunk. Most találtunk olyan életre utaló nyomokat a Marson, melyek a földi viszonyokat is képesek tartósan elviselni. Ez bámulatos. 25 éve ezt nem mondhattuk el. A kérdés az, miért nem nézünk szét magunk körül? De ha ezt meg is tesszük, vajon tudjuk-e, hogy mit látunk? Pár szép robottal és űrutazásainkkal csupán néhány apró lépést tettünk meg az univerzum nagy óceánjában. Csak most kerültünk ki a bölcsőből. Ike és Leo a 4. hónapot kezdik a Darwin 4-en, és az idegen bolygó kutatása folytatódik. Repülő dögevők szállnak szembe a legnagyobbal. Halálos pontossággal lecsapó légiragadozók, a nyugodt óceán soha nem látott lényei. De mi történt Leóval? Narrátor Kálói Molnár Péter, magyar szöveg Morvai Gábor, hangmérnök Gábor Dániel, gyártásvezető Gelencsér Adrien, szinkronrendező Lakos Éva. A magyar változatot a Ma Film Audio Kft. Készítette.